Sziasztok, kedves nézők! Üdvözöllek titeket a csatornán, és majd izgalmas online szerencsejátékkalandba kalauzollak benneteket. A mai videó címe: Magyar Kaszinó Online 2025, legújabb nyerőgépek, extra pörgetések. Ebben a videóban megmutatom, hogyan lehet a lehető legtöbbet kihozni az online kaszinózásból, milyen stratégiákat érdemes alkalmazni, és hogyan növelhetitek az esélyeiteket a nyerésre. Az online kaszinóban való játék sok szórakozást és izgalmat rejt magában, de ha okosan játszunk, a nyerési esélyeink is jelentősen nőnek. Az első és legfontosabb dolog, hogy mindig ismerjük a játék szabályait, és válasszunk olyan nyerőgépeket, amelyek megfelelő kifizetési arányt kínálnak. Ma bemutatok nektek néhány olyan stratégiát, amivel fokozhatjátok a játék élményét és növelhetitek a nyerési lehetőségeiteket. Fontos, hogy mindig kezdjünk kisebb tétekkel, és fokozatosan növeljük a játékra szánt összeget, ahogy egyre jobban kiismerjük a gépek működését. Egy másik hatékony módszer, hogy kihasználjuk a kaszinók által kínált bónuszokat és extra pörgetéseket, amelyek növelik a nyerési esélyeket, anélkül, hogy nagyobb kockázatot vállalnánk. Nézőként ti is könnyen kipróbálhatjátok ezeket a tippeket, hiszen a videó alatt elérhető a játék, így azonnal csatlakozhattok és élvezhetitek az élményt. Ha szeretnétek nyerni, figyeljetek a játék ritmusára és a nyerő kombinációkra. Egyes nyerőgépeknél van olyan lehetőség, hogy a progresszív bónuszok segítségével akár nagyobb nyereményeket is elérhettek. Ezen kívül érdemes időnként váltani a játékok között, hogy mindig friss és izgalmas maradjon a játékélmény. A mai videó során több példát is mutatok, hogy hogyan lehet különböző stratégiákkal növelni a nyerési esélyeket. Ne felejtsétek el, kedves nézők, hogy a legfontosabb a szórakozás és a játék élvezete, de ha okosan játszotok, a nyeremények sem maradnak el. Ha szeretnétek ti is kipróbálni a bemutatott stratégiákat, a videó alatt elérhető a játék, és azonnal elkezdhetitek a kalandot. Próbáljátok ki a különböző nyerőgépeket, használjátok a bónuszokat, és figyeljétek a nyerő kombinációkat, hogy a lehető legtöbbet hozzátok ki a magyar online kaszinózás élményéből. Összefoglalva, a kulcs a sikerhez a türelem, a stratégiai játék és a kaszinó kínálta lehetőségek maximális kihasználása. Játszatok okosan, figyeljétek a tippeket, és ne felejtsétek el élvezni minden pillanatát az online szerencsejátéknak. Ma bemutatott stratégiákkal akár ti is növelhetitek a nyerési esélyeiteket, miközben szórakoztok a legújabb nyerőgépekkel és extra pörgetésekkel.